szép zöld erdők, mezők, kisebb-nagyobb dombok koszorúzta helyen, szépen fekvő udvarházaival oly regényesen helyezkedik el a Boráról híres Backahegy lábánál, az én kedves, drága szülőfalum, Backamadaras. A Backáról nézve a falu tulipán alakúnak látszik. E tulipánt az utcák, az Alszeg, Felszeg, Középszeg, Túlsó utca és Állomás utca alkotják. E szép falut a híres szőlőhegyein kívül Dondor, Bongor, Backa, Csillag, Harizs és Kereszt egy Nyárád nevű folyó is tarkítja. Nem tudom, hogy más számára mit jelent, de nekem szülőhazám e dombokkal, erdőkkel övezett falu. Itt születtem, és szüleim itt ringatták bölcsőmet, itt dúdoltak altatódalokat, itt virasztottak, amikor beteg voltam. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. Remélem, hogy testem is szülőfalunk temetőjébe fogják majd temetni. Backamadaras Közép-Nyárád menti település, jelen pillanatban község központ, az 1992. februári népszámláláskor 971 lakosa volt. Maga a település egy több évszázados múltra tekint vissza. A keletkezésének a pontos idejét megállapítani nem tudjuk dokumentumok hiányában, viszont az tény, hogy a 14. század második felében már önálló településként létezett. A legrégebbi dokumentum erre vonatkozólag Zsigmond királynak 1392-ben kiadott egyik oklevele, amelyben Backamadorasi Pál fiairól beszél, akiknek egy kükülő megyei településbe való birtok beiktatásáról szól. Maga a település egy, esetleg két évszázaddal is korábbi lehet, és egybeesik a székelységnek erre a vidékre történő letelepülésével. Az évszázadok során elég viszontagságos történetre tekinthetünk vissza Backamadaras esetében is, akárcsak a vidékünk többi településével kapcsolatosan. A 16. század közepén a sorsuk gyökeresen megváltozott, mivel János Zsigmond fejedelem 1562-ben a nagy székely felkelés után zömében jobbágyokká tették a szabad székelyeket, így a backamadorasiakat is. Szabadságokat csak a nemesek és az úgynevezett lófőszékelyek tarthatták meg. A 17. század elején visszakapták szabadrendűségüket, de viszont ekkor már egy nagyon részletes tagolódás állt be a település társadalmi helyzetében is, ugyanis megjelent a jobbágyság a szabadrendűek mellett, és ezután egy ilyen vegyes településé alakult át, megtalálható volt a faluban a nemes, sőt a főnemesek is birtokokat szereztek itt, a toldalagiak, a betlehenek, a bornemiszágnak is voltak itt birtokaik, sőt kúriákat is építettek a faluban. A jelenlegi polgármesteri hivatal is például a 18. század végén, a 19. század elején épült Petricevics horvát féle kúria. A 18. századból már kimutatható az is, hogy Backamadarason nem csak székely eredetű magyarok éltek, hanem más nemzetiségűek is. Főleg a 18. század második felében már több család, román, jobbágy és zsellér élt ebben a faluban. Egy hosszú együttélési történelmi folyamat eredményeként összeolvadtak a többségi magyarsággal. Ma nyugodtan mondhatjuk azt, hogy Backamadaras egy nemzetiségű, tehát
egy nyelvű falu, hisz 13 vagy 14, most már nem tudnám pontosan megmondani, nem magyar nemzetiségi él a faluban. Az 1848-as forradalom, a szabadságharcban a baszkamadarasiak is tevékenyként kivették részüket. A volt jobbágyok felszabadultak, az addig megművelt földjeiken ettől kezdődően már mind tulajdonosok dolgoztak és birtokolták ezeket a földeket. 1848. augusztus-szeptemberére a politikai helyzet olyanná vált, hogy már a forradalom vívmányait fegyverre kellett megvédeni. A baszkamadarasi ifjúság belépett a honvédség sorában, többen fegyverrel végigharcolták a szabadságharcot. A mezőgerebesi mezőn 5-en vesztették életüket Baszkamadarason egy ottan lezajlott ütközetben. Nem múlt el az idő Madaras fölött a háborús, az első és a második világháborúval kapcsolatosan sem, hisz több tucaton vesztették életüket. Baszkamadaras múltjáról, jelenéről bővebben olvashatunk az ünnepi alkalomra megjelentetett monografikus kiadványban, melynek szerzői helybéli értelmiségiek, szerkesztője pedig épp az imént szóló kutató Pál Antal Sándor. A 600 éves évfordulót méltó ünnepséggel köszöntötték. A templomban dr. Csiha Kálmán, az Erdélyi Református Egyházkerület püspöke hirdettett igét. Majd az ökuménia jegyében szóltak az unitárius, ortodox és katolikus vallások papjai a népes gyülekezethez. Az iskola előtt ugyancsak dr. Csiha Kálmán püspök úr leplezte le azt a kopjafás emléket is, melyet a falu tudós fiának, a Bázelben tanult, Székelyudvarhelyen iskolát, templomot építtető professzornak, Baszkamadarasi Kis Gergelynek állított. Kis Gergelyről nem maradt fenn semmiféle hiteles portré. Szobor helyett ez a kopjás jel őrzi az emlékét. A művelődési otthon terme a fullasztó hőség ellenére zsúfolásig telt. Itt ismertették a monográfiát, szóltak a vendégek, felléptek a helyi és a magyarországi műkedvelők.